Sziasztok! Most hozok egy olyan videót, aminek az a célja, hogy megnézzük, hogy mi lesz a következő lépése, mert hogy nagyon-nagyon különleges energiák vannak, és gyakorlatilag egyik napról a másikra változhatnak érzések, tettek, gondolatok, minden ebben a különleges helyzetben, úgyhogy fogjunk is bele, és kezdjük azzal, hogy mi a jelenlegi helyzet ebben a kapcsolatban. Kiraktam a két személyjelölőt, a szívkirályt és a szívkirálynőt, és lássuk, hogy mi a kapcsolat jelenlegi helyzete, miről szól. Kijött az örvendezés, betegség, szerelem, üzenet és szerencse. Ezek alapján én azt mondanám így elsőre, hogy pillanatnyilag nincs túl sok öröm ebben a kapcsolatban, sőt, kifejezetten úgy érzem, hogy megbetegedett. Valami akadályozza a kapcsolatnak a szép folyását, az csúnyán kifejezve, viszont ott van a szerelem, a beszélgetések, és ez egy nagyon szerencsés találkozás, ez egy nagyon szerencsés kapcsolat lenne, hogyha most az örvendezési része is működhetne. Na de lássuk, mit jelent itt az, hogy örvendezés, mi az örvend, mit akar. Igen. Ismét megerősíti a lap, hogy kevés pillanatnyilag az örvendezés, sőt, lelkileg kifejezetten szegény most pozitív dolgokban ez a kapcsolat. Úgyhogy nagyon ráférne már valami jobbulás, de lássuk, mit mond itt a szerelemlap, mire vonatkozik. Hát, igen, ez a szerelem, szeretet érzés és nagy átalakulás megy most éppen keresztül, és itt is csak azt mutatja, hogy állandósult ebben a kapcsolatban a szomorúság újabban, valószínűleg pont azért, mert hogy nincsen túl sok kapcsolódás egymással. És akkor nézzük az üzenet. Mit jelent itt az üzenet? Igen, az üzenet az azt jelenti, hogy jó lenne beszélgetni arról, hogy mi legyen a kapcsolat jövője, eldönteni, hogy marad-e ez a távolságtartás kettőtök között, vagy nem. És lássuk a szerencse. A szerencse Szerencse lenne, hogyha ez a kapcsolat tartósá tudna válni. De úgy látom, hogy van itt ebben a kapcsolatban egy valaki, egy harmadik energia, aki ezt akadályozza, sőt, még a találkozást is akadályozza, és az is lehet, hogy vagy egy gyermek van még a harmadik energián kívül, vagy ez a harmadik energia azt akadályozza, hogy újra fölvegyétek egymással a találkozást, a kapcsolatot, és hogy ez a nagyon szép kapcsolat, ez beindulhasson. No, lássuk akkor, hogy mit fog tenni a kapcsolat távol lévő tagja.
Tehát nem te, aki nézed ezt a videót, hanem az a tag, aki távol van. Mit fog tenni ebben a kapcsolatban? Mi lesz a következő lépése a kapcsolattal kapcsolatosan, tehát a kapcsolatban, vagy te feléd, milyen következő lépésre számíthatunk tőle? Lássuk. Mi lesz a következő lépése a kapcsolat érdekében? Akkor így fogalmazok, pontosan lássuk. Lelkész, szerencse, ház, halál. És egy nagy pénz. Kijött a lelkész, a szerencse, a ház, a halál és a nagy pénz. Itt leginkább úgy gondolom, hogy a lelki szinten, tehát gondolati, érzelmi szinten egyrészt arra gondol, hogy egy szerencsés változás jó lenne, ha bekövetkezne, másrészt, mivel hogy mit fog tenni, itt inkább arra gondolok, hogy be fog következni ez a szerencsés változás a lelki gondolati szintjén. És egy nagyon-nagyon-nagyon jelentős változás fog bekövetkezni az ő otthonában, ahol ő most van. Ott lehet, hogy érzelmileg, de anyagilag is történhet ez a jelentős változás, és bármilyen más módon is történhet, mert hogy itt ezek a lapok pillanatnyilag jelenthetnek mindenfélét, de rákérdezünk, hogy mit jelent itt a lelkész. Igen. Kijött a hamisság, a kutya, a hűség és a gondolatok. Tehát jól gondoltam, hogy lelki szinten be fog nála indulni egy olyan változás, ami megszünteti az önáltató, hamis, hazug gondolatokat, és talán már sokkal őszintébb lesz magához is, hozzád is, és mindenki máshoz is. Lássuk, mit jelent itt a szerencse. Kitől, mitől fél? Kijött ugye az ellenség, a katonatiszta, a féltékenység, és arra a kérdésre, hogy kitől, mitől fél, az ajándék és a betegség jött ki rá. Vagyis, hogy szerencse lenne, hogyha itt a távolságtartás, vagy a munkájában, tehát a távolságtartás mondjuk megszűnne, köztetek lévő távolság, de nagyon tart attól, hogy már esetleg nem lehet visszahozni azt az állapotot, ami előtte volt, hogy már az egész megbetegedett, ez az egész kapcsolódás, és hogy nem lehet visszahozni. És ez a félelem gyötri, nem is kicsit. Lássuk, mit jelent itt a ház. Felszínes örvendezést, mert hogy a szomorúság és az örvendezés jött ki. A házban ő nagyon szomorú, és ilyen látszat örvendezést él meg. Úgy tesz, mintha minden jó és szép lenne, de valójában belül sír a lelke.
ez már több helyen is kijött. Lássuk, mire vonatkozik itt a halál, mit tudhatunk meg erről. A levél, a váratlan öröm és a házasság. Kijött a levél, váratlan öröm, házasság, és ugye arra kérdeztem rá, hogy mit jelent itt a házasság, itt a szerencsétlenség. Tehát, hogy valamilyen a házban lévő állapotokban valami jelentős változás következik be, és olyan módon következnek be ezek a változások, ami a kapcsolat másik tagjára nézve kifejezetten jó, pozitív hatással lesz. Ez, ha például, aminek ugye nagy itt az esélye, hogy hármas kapcsolódásról van szó, akkor lehet szó arról is, hogy a meglévő házasságot éri szerencsétlenség, az lesz, ott borul minden, és ez örömtelivé, kvázi örömteli fejleményé alakul, de lehet bármilyen más olyan változás, ami végül is összességében neki őt hozzásegíti ahhoz, hogy ezt a kapcsolat felé tudjon lépni. Lássuk, mit jelent itt a nagy pénz. A látogatás, az üzenet és a bosszúság. A nagy pénz, az ugye a nagy változás, egy nem túl kellemes hír érkezhet, egy nem túl kellemes üzenet jöhet, vagy érkezhet számára telefonon, akár írásban is, és nagyon-nagyon szeretne egy találkozást, de ez a nem túl jó hír, ez akár meg is akadályozhatja ezt a találkozást. Lássuk, megakadályozza, vagy létrejön ez a találkozás? Inkább így kérdezem, hogy létrejön ez a találkozás? Igen. Nagy esélye van, hogy ennek ellenére, hogy ez a bosszúságot okozó hírt kapja, vagy hír érkezik számára, ennek ellenére azért nagy esélye van, hogy létrejön ez a találkozás, és még jó irányba is fordul. Különösen, hogy úgy tűnik, hogy itt ez a találkozás, ez támogatva van. Hát nagyon remélem, hogy aki ebben magára ismert, annak így össze is jön, és lesz ebből találkozás, és javulnak a dolgok, mert így összességében nekem azt mutatják a lapok, hogy azért viszonylag jó irányba indulnak el, a mostanihoz képest mindenképpen. Úgyhogy kívánom, hogy így legyen. Köszönöm, ha itt voltál, meghallgattad, megnézted, lájkolsz, feliratkozol, és várlak legközelebb is. Hétvégén jövök, megint azzal, hogy mire gondol és mit érez. Köszönöm, sziasztok!